A Bonyhádi Bartók Béla Zeneiskola népzene tagozatos diákjai muzsikának a Vas Albert mese illusztrációs rajzpályázat díjkiosztó ünnepségén. A hagyományokhoz híven a Vörös Marti Mihály Művelődési Központ és a Vas Albert Törzsasztal tavaly évben is meghirdette a rajzpályázatot, aminek az eredményhirdetése 2022. január 8-án volt. Minden évben általános és középiskolás diákokat invitálnak az író művei alapján alkotott rajzversenyre. A téma a tavak könyve és az erdőkönyve mesegyűjtemény volt, a kötetekben található mesékhez kapcsolódóan várták a rajzokat, tetszőleges technikával elkészítve. Szabó László, a Vas Albert Törzsasztal alapítója elmondta, hogy már 17 éve emlékeznek meg az író születésének évfordulójáról ebben a formában. 2005 óta rendszeresen minden évben megemlékezünk Vas Albert születése napjáról, és ehhez kapcsolódik most már sok éve egy olyan gyermekrajz pályázat, amely keretében a gyerekek Vas Albert meséit, illetve mondáit jelenítik meg a rajzpapíron, és ebből nyílik ma este a kiállítás. Hát most rendhagyó módon a Művelődési Ház előcsarnokának az ablakain láthatók ezek a képek az utcáról, de hát sajnos ilyen időket élünk, úgyhogy alkalmazkodnunk kell a körülményekhez. A rajzpályázat az eddigiektől eltérően rendhagyó módon zajlott. Erről is beszélt Szabó László. Korábbi években itt a Művelődési Házban egy helyben rajzolás volt, fönt az emeleti teremben. Hát 100-nál több gyerek rajzolt itt egy időben. Itt helyben készítették el a rajzokat, de hát most ez sajnos nem lehetséges, úgyhogy most az eleje az változatlan, tehát a meghirdetés változatlan, csak hogy most odahaza vagy az iskolában készítik el a rajzokat, és küldik be ide a Művelődési Házba az elkészült pályaműveket, és aztán egy zsűri választja ki a legjobbakat, és hát a mai napon lesz a legjobbak díjainak az átadása. A zsűri nehéz helyzetben volt, mert rengeteg rajz közül kellett a legjobbakat kiválasztani. Alsós, felsős és középiskolás kategóriában hirdettek első, második és harmadik helyezést, amelyeket oklevéllel és ajándékutalvánnyal díjaztak, illetve 24 külön díjas alkotást is méltattak, nekik emléklappal és ajándékutalvánnyal kedveskedtek. Az idén tudomásom szerint 166 rajz érkezett be. Hát sajnos nem tudtuk felülmúlni a tavalyi évet, tavaly 181 pályamű volt, de hát úgy látszik, hogy azért a pandémiának van jó hatása is, mert a gyerekek nagyobb intenzitással, tehát az otthoni bezártság vagy a mozgás hiánya miatt nagyobb otthonmaradás következtében szívesebben leülnek a rajzasztal mellé, és küldik be a pályaműveket. Túl a tetőkön, dárdás fenyőkön, zöld diadémon pára lebeg. Sűrű vadonban, halkan, titokban, fenyőóriások könnye pereg. Néma a szikla, kristálypatakja jeges páncélban tompán zubog. Mogorva ormon nincs rododendron, csak sötét árnyak, tantaluszok. Díjátadó ünnepség végeztével a Művelődési Központ parkjában felállított Vas Albert szobornál folytatódott a megemlékezés, ahol Füleki Zsófia szavalta el az író Tél című költeményét, majd Tóth Bence történelem földrajz szakos tanár mondott ünnepi beszédet. Hiszen jöhettek a magyarság elmúlt évezredeiben akármilyen ellenségek. Próbálhatták a magyarságot kiirtani, feldarabolni, elnyomni, megtörni. Végül pedig a szobornál elhelyezték az emlékezés virágait.